Ki az, aki a mai modern futball legnagyobb utcai harcosa? Ki az, aki a sztárcsapatok helyett a mára régi módi klubhűséget választotta? Ki az, aki a napi 3 monstert orvosai tanácsára letette és átállt Red Bullra? Jamie Vardy az underdog király. 2007-ben még a non-league-ben szereplő Stourbridge Starchyban fizetés nélkül játszott és mellette pultosként dolgozott. 20 évesen volt olyan meccs, ahol nyomkövetővel a lábán lépett pályára egy felfüggesztett börtönbüntetés miatt. Aztán amikor a Championship rájátszásban a feljutásért ment a Leicester, ő, Harry Kane és Danny Drinkwater egymás mellett ültek a padon, mert éppen akkor még nem fértek a csapatba. De a karrier csak ezután indult be. Az első játékos lett, aki aranycipőt nyert a non-league-ben és a Premier League-ben is, a legidősebb PL gólkirály 33 évesen. Zsinórban 11 Premier League meccsen szerzett gólt 2015-ben, a 11-et épp a United ellen, amivel Ruud van Nistelrooy rekordját adta át a múltnak. Epikus gólörömeiről számtalan összeállítás található a videó megosztókon. 2016 nyarán elutasította az Arsenal ajánlatát, hogy hű maradhasson a Leicesterhez, bár a nemzeti csapatban is számításba vették, ő 2018-ban mégis önként lemondta a válogatottságot, hogy klubkarrierjére koncentráljon. A Premier League-ben 338 meccs, 143 gól, 48 gólpassz és több mint 26 000 játékperc fűződik a nevéhez. Most 38 évesen, 13 év, egy bajnoki cím, FA kupa és szuperkupa győzelem, évjátékos a díjak, gólkirályi címek és egy sor egyéni rekord felállítása után elhagyja a Leicestert. Vardy karrierje a modern futball egyik filmre kívánkozó története, a gyári munkásból lett Premier League bajnok és klublegenda. Egyedi limitált kézműves kártya, poszter, bögre, póló az Instán.